Sziasztok! A mai tartalomban egy olyan hangfalról fogok beszélni, amiről ritkán hallani, annak ellenére, hogy a gyártócégnek sok technológiai újdonságot köszönhet a hi-fi világa. Ez a hangfal páros egy sorozatnak a tagja a 90-es évek elejéről. A sorozatnak ez a belépő szintje, és mint mindig, a gyártók valamit feláldoznak azért, hogy kedvező áron tudják eladni a terméket. Jelenleg is nagyon olcsón hozzá lehet jutni, állapottól függően. Egy jó állapotúnak az ára 8000 forint volt. Ez már jelzi azt, hogy valami nem stimmel ezekkel a hangfalakkal. Nem ajánlom senkinek, leszámítva egy esetet, ez pedig az átalakítás. Mielőtt elmondanám, hogy mit változtattam a hangfalakon, hallgassatok meg egy részletet fejhallgatóval vagy fülhallgatóval. A felvételen az eredeti belső elektronikát, az újra peremezett hangszórókat hallottátok, és az új külsőt láttátok. A külseje fekete famintás ragasztott műanyag, ami nagyon rossz állapotú volt, ezért ezzel kezdtem. Eltávolítottam, a hangfaldoboz kapott egy kezelést, alapozást és egy mattfehér festést. A doboz kialakításáért nagy piros pont jár a gyártónak, szerintem nagyon jó konstrukció. A falvastagsága 13 mm-es a hátlapon és az oldalfalakon, de az előlapja 25 mm falvastagságú. Az előlap nem közvetlenül van összeillesztve az oldalfalakkal, hanem egy rezgéscsillapító ragasztóval van rögzítve. Így látható egy 2 mm-es rés az előlap és az oldalfalak között. A hangszórók peremezése volt a következő lépés. Itt több problémába is ütköztem, valaki valamikor az egyik membránt kicserélte, és hát hagyjuk, hogy milyen munkát végzett. A membrán szélezés is problémás volt, mert nem kaptam habból készült szélt, csak gumiból készültet. Amit nem szabad, mert más a csillapítása a guminak, de úgy voltam vele, hogy ezen a hangszórón nem fog akkorát változtatni, ez nem egy közép vagy felső kategóriás hangfal. Ráadásul, aki előttem megperemezte, a hangszórókat összekente valami akvárium ragasztóval, a mélysugárzó papírmembránja kapott egy kezelést,
és egy festést, mert érezhetően kezdett porolni. A közép- és magas sugárzókkal nem voltak problémák. A hangszórók Belgiumban készültek, a mélysugárzó fémkosaras és elég masszív kialakítású, 16 cm átmérőjű. A kinézete kicsit hajaz az autó hangszórók kialakítására, de ezek gyárilag ilyenek. A középsugárzó 3 cm átmérőjű, a magas sugárzó pedig 1 cm átmérőjű. Ezek után jött a hiánypótlás, mert gyárilag sajnos elbagatelizálták, és ezért nem ajánlom beszerzésre ezt a hangfalat. Ez nem más, mint a hangváltó, ami gyárilag így néz ki. Egy 3,3 mikrofárades fóliakondenzátor volt a középsugárzón, és egy 1 mikrofárades elektrolit kondenzátor a magas sugárzón. A mélysugárzó automata mosógép effektus alapján minden frekvenciát megkapott. A hangváltó elkészítésénél a költséghatékonyságot és a minimális optimalizációt tartottam szem előtt. Ezért az itthon felelhető alkatrészekből készült minimális mérések mellett. Nem érte volna meg a hangfal árának a 10 vagy a 20-szorosát elkölteni egy profi mérésre és hangváltóra, ami maximalizálja a hangfalat. De egy alap hangváltót megért beleszerkeszteni. Itt megjegyezném, hogy a hangváltó készítése nem abból áll, hogy fogok néhány megfelelő értékkel rendelkező alkatrészt, amit sorrendben rakok, és bekötöm a hangszórók elé. Ennél sokkal bonyolultabb, mélyebb és összetettebb folyamat. Mindemellett kellenek a műszerek. Nekem nincsenek műszereim, és nem vagyok egy hangváltó guru. És nem is erről szól ez a tartalom. A hangváltó 3 tekercsből és 5 elektrolit kondenzátorból áll, a mélyhangsugárzó egy 1,5 MHz tekercset és egy 30 mikrofárades kondenzátort kapott. A középsugárzó egy 15 mikrofárades kondenzátort, 0,1 MHz tekercset és egy 4,7 mikrofárades kondenzátort kapott. A magas sugárzó egy 2,2 mikrofárades kondenzátort kapott. Ez a hangváltó nem nevezhető ideálisnak, a keresztezési frekvenciák körülbelül 1000 Hz-re és 9000 Hz-re esnek. Azért lett ilyen a hangváltó, mert amikor a keresztezési pontok 650 Hz-re és 5000 Hz-re estek, akkor a hangzás leesett a középmély tartományba, tompa, nyomott hangja lett a hangfalnak. Ezen kívül az 5-6 különböző hangváltó elkészítése és bekötése közben az az érzésem támad, hogy a hangfalak, amikről beszélek, az közelebb állnak egy 2 utas hangfal konstrukcióhoz, mint egy 3 utashoz. Utolsó lépésként kapott egy belső rezgéscsillapítást a hangfal, ezen kívül a 2 kisebb hangszóró kapott egy sapkát. A belső kábelezés maradt el, nem biztos, hogy megéri több ezret a kábelezésre elkölteni ezen a szinten. A hangfalak körülbelül 12 évet porosodtak, nem nagyon voltak használva. Nem vásároltam őket, hanem kaptam. A gyártócég a Philips, a típus pedig az FB330-as az FB sorozatból. A gyári paramétereket itt láthatjátok. A kérdés, hogy megéri-e. Ha azt nézem, hogy milyen tapasztalatokat, élményeket szereztem a folyamat közben, akkor talán megéri. Ha az összes költséget nézzük, úgyhogy mindent meg kell vásárolni, a ráfordított időt, és azt, hogy a végén milyen hangja lesz a hangfalnak, akkor már nem éri meg. Árérték arányban a ráfordított összegért már jobb hangfalakat vásárolhatunk. Vegyétek fel a fejhallgatót, fülhallgatót dugjátok be, most jön az eredeti hangváltó és az új összehasonlítása, ne felejtsetek el feliratkozni és lájkolni, találkozunk legközelebb.